Ha mondjuk el. I guess we have time. Very well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. They committed unspeakable atrocities, stirring the Tenakth into action. When the clans overran our forward encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate, and was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hekaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. So when you met the Tenakth chief, you did something desperate. Now, I'd kept my ears open as the Tenakth dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, when they flung me at Hekaro's feet, I demanded this rite, called the Kulrut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tenakth howled, but Hekaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity. He allowed me to participate in the Kulrut. Little did I know what I was in for. Na meséljed. Nem kell megszakítani. Mondjad, fiam, mondjad. You said the Kulrut is a Tenakth trial by combat. Yes, but it is no ordinary trial. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only the strongest survive. Believe me, it is no easy thing to stare down a charging machine while hundreds around you scream for blood. I know more about that than you might. Ezt akartam mondani, hogy mesélj még róla, kérlek. Well, then you have my respect. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hoped for freedom, but well, that wasn't on offer. Only service to the chief. You wound up serving the Tenakth chief. The winners of the Kulrut must serve the chief as his marshals. You mentioned that word before. What does it mean? The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hekaro's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tenakth still spat on the ground when I walked by. But they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in it. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tenakth. To survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. More than they should. I can't blame the Tenakth for hating them. Szép történet. So then, are you still Karja? Part of me, yes. Always. Yet there is much to admire about the Tenakth. Especially their chief. I've heard stories about what it was like before his reign. 3 clans always at war, constantly slitting each other's throats. Hekaro and the marshals have crafted a delicate peace. And now he looks to the future. Who knows? Maybe that future will include cooperation with the Karja. The Karja talk about Hekaro as if he's a monster. The Karja feel compelled to demonize him if only because he swept them from the field. It is true that he is fearsome. When I was first taken before him, I thought he would flay me alive. But he is no bloodthirsty tyrant like the Mad Sun King was. I think that if you were fortunate enough to meet him, as I was, you would find that he only wants the best for his people. I hope you do speak to him. I'm sure you'd interest him. So, that's my story. You're the first Easterner to hear it, but not the last. The Karja need to know what I have learned. Yeah. The way you talk about the Tenakth is a lot different than how they do.
Are you glad to be going back to Meridian? Oh, I'll admit that I wouldn't mind sleeping in a feather bed or sipping wine from the southern vineyards. But I have another goal in mind. As someone who knows the Tenakth and the Karja, I'm in a unique position to advocate for both. If Sun King Avad is amenable, my hope is to establish a lasting peace. The Tenakth don't seem that peaceful. They're not, as a rule. But these are difficult times. Chief Akaro knows that survival often requires change, even if that change means putting aside centuries of war. You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. The source of it all has gone west, and I'm the only one who can stop it. I've seen the signs. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian, an army of demons vanquished by a red-haired champion. So I'm inclined to believe you. The burden of your task is written across your face clearer than any mark. Normális ez a faszi vele. Ez jó fej. I'll grant you this, to serve as proof of your right to travel into Tenakth lands. A task so important, and it's just the two of you. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Akaro knows the West better than anyone. He may be able to help you. He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. He is a man of his word. Maybe. If I need him. Your choice. You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tell him I sent you, and he'll listen to it. Look! The Sky Clan's banner. Marshals. It wasn't easy, but I brought the Sky Clan with me. And the commander? No. I could only convince a few. He isn't yet aware we left. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. What's going on? Not all Tenakth can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. No! The other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. Na bakker. The Karja have opened the gates. Úgy állatul néz ki. As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Hear me, marshals! You who claim to be Tenakth! Regala. Chief Akaro's biggest mistake. A rival whom he should have killed. You have forgotten that our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Akaro has betrayed us! The embassy is proof! And all of you marshals are his accomplices! For this, I condemn you to death! You'll need more than toothless threats to intimidate us. Exile.
Oda néz a Gears of War-os nyelvén. Az istenit neki. Lancers! Form up! Kópiások. Na már kópiások is vannak. They're riding machines. Where'd they learn to do that? Ezek a rohadt iskolaszövetkezetek, hogy mindig megvan a joguk mindenhez, hihetetlen. Come with us now, or not at all. Archers! Ja, Light them up! ezt is annak a köcsöknek köszönhetik, hogy tudják irányítani. Get to cover! Ő szóltam. Archers! Keep them back! Esetleg, de csak úgy kérdezem, azon kívül, hogy bámuljuk azt, hogy úristen, oda nézzetek, íjászok, nem kéne visszalőni talán? Left flank! To the Karja! Run them down! Hogy dobog a kontroller a kezembe, srácok, nagyon kemény. Értitek, ott harcolunk a kapu alatt. A kapu alatt jön az ellenség, és senki sem lő rájuk, bazzeg. Mi az? Nézd meg, ott harcolunk a vár alatt. Hát lőjél már vissza a torony tetejéről, te barom! Open the gates! Open the gates! Open the gates! Karja! Stand your ground! Azt kiabálta, nyisd ki a kaput, Gates. Fire at will! Hát de hát Bill nincs itt, fiam. Ő még írja az ablakos rendszert. Ja nem, bocsánat, jövőben játszódik, akkor ő már meghalt. Biztos olvasta valahol, hogy Gates ablakokat tudott kinyitni. Azért mondta, hogy Gates nyits ki. Bocsánat, hülye volt. Na, harcoljunk már! Hát... Itt fogom a kezemben a feltöltött kontrollert, harcolni akarok. Lőjünk már valamit. Azt egy perc múlva meghalok. What happened? Can you see? It's just us now. Hey! Calm down and fight fair! Lancers! Take the center! Aha, tehát megvártuk, amíg mindenkit legyőznek, hogy összesen ketten legyünk, akik tudnak harcolni. Értem, hát kurva jó. Micsoda harci taktika. Na bazd meg. Stick to cover! Archers on the ridge! Bazd meg. Here they come! Time to fight! I gotta take out the machine riders on the field. Hit it from range! I used it all up. For the sacred land! Miért érzem azt, hogy baj lesz? Ó, megint az ellenség. Hát az baj. Hehehehe. Basz meg! Az anyádod. You feel that? Baj van. On par, another one's dead! No! We can win this! Take him out! Ő kapta a végét. Hát az baj. I'll stop you!
Here it comes! Hogy lekaptam a lórval! Ne, hát most kezdtem el élvezni a játékot, végre egyszer nem engem basznak meg. Hát nem áll. Miért veszik el a játékomat? Vigyázz, így! 2. Vigyázz, Dárda! 1. Au. Azt visszakaptam, na azért mondom, hát az Isten itt neki már. Én akarom. Gyere ide, gyere ide, gyere ide, gyere ide, hopp! Valami nekem jött. Hopp, ez nem, ez velem van. Másik. Basz meg. Azaz. Basz meg, ez nagy. Új taktika kell. Basz meg! Baj van. Ez meghalt. Na, hagyja békém. Ez nincs őszer. Várjál, nincs történt. Kipróbáljuk ezt az új fegyvert. Ó, megbotlott. Engedj oda. Ez az. Várjál, közelebb jöttem. Így jobb. Aha, ez így nem sikerült. De nem hagynak lőni. Látjátok, ezért kell a közelharc. 1, 2, 3, 4. A 4 nem fér bele. Oké. Azt meg! Ez az? Elugrottam, te szemétláda. Ne csaljál. Ezt nem tudom, ez annyira mozog, nem tudom becélozni. Még van? Mi a? Ó, gyere ide! Gyere csak ide! Hogy? You outlanders! I'll skin you both! Chief, grant me the honor of this challenge. Gyere! Granted. Boss fight. Ó, test elleni lesz, nagyon jó.
Arra úgyis gyakoroltunk a veremben. Na gyere, gyere, gyere. Gyere, gyere. Oda nézzél, milyen van. You're next, girl. Never see a shield like Na that. gyere, gyere, Better gyere. scan it. Basz meg, de gyors vagy. Now's my chance. That won't stop me. Mellé. Shield regenerated. Mellé. Oh. Na, nem csalunk. De csal. That shield will break if I hit hard enough. Shield's gone. He's vulnerable. Viszlát! Last one. Mi? De basz meg, találd már el, Éloy, hát... Nagyon jó. Köszönöm. You're not stopping me. Na még egyet. 1, 2, 3 és a vége. Ott van, eznyi. Na mi van, kisfiam? Meg a gatyádat is levertem. Ennyi. Na. Na ez már a játék. Ez oda néz. Levertem róla még a gatyát is. Come down here and face me. No! It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades! Mark this day! Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Hikaru. Move out! Get him to the camp. Now. You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Guess I'm stuck with Aaron. For now. Come on. I'll take you back to the fort. I got you. Ó, ez király volt ez a harc. Wow, na ilyet, még. Na ez már tetszett, ez a végén. It's salvage time, boys. Mennek a híjek. Fölszippantják a környéket pillanatok alatt, oda nézzél. Már megy, már pörögnek a milliók a fejben. Ezért 2000-et kapunk, kicsit megfényesítjük ma 3000-et. Don't think it can take a hit, but I should be able to use it to glide. Wow! Ja, a pajzsát vettük el, mert a pajzs több funkciós volt. Csak ugye megsérült, mert szétvertük. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tanakh have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. No Tsar, Voidis,
Fashav, a massacre. What will you do now? I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tenakth territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden West. The Tenakth's true domain lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tenakth territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north. With all those machines they were riding, they must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. I can keep an eye out. Ez számoljátok, eddig egy 14 feladat. A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. But why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Srácok, ez szép beszélgetés lesz, na addig én elfogyasztom a vacsit. Fashav called Regala a rival. Someone the Tenakth chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tenakth weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. About Fashav. The man was taken captive by the Tenakth. Survived for years out in the west, only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. There was more he wanted to do. He spoke of advocating for lasting peace between the Karja and Tenakth. Too late for that now. What will happen to him? His body will be carried back to Meridian. As a cousin of the Sun King, he will be accorded official rights and buried with honor. No soldier could ask for more. It's too bad about Nazar and Wadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Do you think the Karja will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the Tenakth. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. You said the Tenakth lands are far to the west. What can I expect to find between here and there? Well, as I mentioned, you've got a stretch of wilderness known as No Man's Land, and then New Taru farmlands. Past that are the Tenakth. Their territory is split into 3 clans: Desert, Lowland, and Sky. Right. I saw their banners at the embassy. The Desert clan is closest. Ooh, vicious lot. Where everyone else sees an inhospitable wasteland, they see a challenge to dominate. Somewhere beyond the desert is the tribe's capital and the territories of the other 2 clans. You don't sound certain. I've only heard the stories. During the Red Raids, the Karja army tried to push into Tenakth territory, but the United Clans rose up against them, forced them all the way back to the Daunt. So no one except the Tenakth really know what's beyond the desert. Maybe the scholars do, back in Meridian.
All those scrolls have to be filled with something, right? You mentioned the Utaru tribe. Their lands are between here and the Tanakh further west? That's right. Plainsong is their home. They're a peaceful bunch, at least compared to the Tanakh. More taken to farming than fighting. It's hard to imagine a bunch of farmers surviving in the Forbidden West. Make no mistake, they have a fierceness all their own. When the Karja were pushed back during the Red Raids, their warriors chased ours through the burning fields of Plainsong. The Sun King has made several overtures of peace to them as well, but so far, they've declined. If they're so peaceful, why decline? Don't know. I heard they have their own troubles to deal with. Something about a food shortage. You'd think that'd make them open to trade, but no. They just want to be left alone. This area is no man's land. That it is. The Tanakh used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tanakh agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Karja and Asuram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regala and her rebel army have moved in. Well, I'd never call no man's land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the Southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten war. You said there were others who went out when the gates were open before. Like who? Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Asuram delvers. Even saw 2 Karja scholars trekking southwest with an Asuram crew. Not sure if they're exceptionally brave or just foolhardy. I'd need to be on my way. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. I appreciate it. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. Na srácok, megérkeztem közbe. Vacsora elfogyasztva. Ha még van egy órával később ismét kellett... Nem megy ez nekem, srácok. 8:30-kor kéne megennem a vacsorát, soha nem sikerül. Mindig beleavatkozik valami hatalmas nagy csata. Azt mondja a pajszárny, mindjárt beszélünk, hogy miket hallottunk. A pajszárny egy energia alapú légi sikló, melyet géptechnológia alakított a kátozatra, és az nyom meg a gombot, amíg levegőben vagy. Oké. Szóval ez a cucc, amit kaptunk, ez ugyanaz a pajzs, ami ellen harcoltunk a faszival. This is the Forbidden West. A whole new frontier to explore. The coordinates from the spires should lead to silence in Hades. And just maybe a backup of Gaia. It won't be easy out there. The blight, the storms, Regala's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. Aloy, majd megírod következő könyvedbe. Így keltem át a nyugaton címmel, csak hadd mondjam már. Regala had a lot of machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. But what's his angle? Why help to knock the rebels? Ha? Megírtad a memóriáidat, Aloy? Mondhatom? Nagyon jó. Szóval, ugye szétvertük a pajzsot, tehát igazából még egy támadást nem bír ki, de arra tökéletes, hogy tudjunk siklani vele, úgyhogy az a kis kütyi a karunkon, az elvileg alkalmas arra, hogy...
Fia, hogy siklunk. Okay. Királyság. Guess I can leap off just about any cliff now. Na, szuper, ezt is legalább megkaptuk. Szóval, mik történtek itt, miközben nem tudtam nagyon beszélni? Hát megöltünk 2000 emberkét, de hát ez szánalmas, srácok, halljátok, hogy érted, visszamegyünk a kapuba, és senki nem lő a toronyból. Itt az ellenség, úristen, most mit csináljunk? Nyílvessző van igen. Talán használni kéne, de hogy működik? Hát, micsoda bátor katonáink vannak itt a helyőrségem. Róka. Esküszöm, rókát látok. Vukkaz. Maybe they said enough. Hát ez az tipcsi. Tehát, hogy komolyan mondom, ilyenkor csak röhögni tudok. Úristen, itt az ellenség, mit csináljunk? Vissza kéne lőni. Nem tanultuk meg, hogyan kell. Gépek mesterben nincs olyan skill, hogy ilyen állatokon is lolgolhass? Hát az egybe úgy működött ugye, hogy a kauldronokat kellett kitakarítani, és akkor megtanultuk a képességet, de sokkoló bozott felvételek. Kirakott le sokkoló bozótot. De ilyen nagy dögökön ott se lehetett igazán. Én úgy tudom. De ilyeneken szerintem majd lehet. Mert ezek ilyen izék, ezek a sörtés hátúak, vagy mi az a király. Ja. Ezeken szerintem lehet majd. Ezen a nagyon-nagyon, ezen nem vagyok benne biztos. Majd meglátszik. De ha lehet is, nekem kb. Az utolsók között lesz, az biztos. Tudjátok, hogy állok hozzá az ilyen fejlesztésekhez. Fú, de jó volt egyébként a közelharci megoldás, az nagyon tetszett. És az a baj, srácok, hogy megtanultuk ezt az elrugaszkodást is, emlékeztek? Meg minden. Hol lett volna nekem arra időm, értitek, hogy aha, most jön velem szembe az enemy, akkor most oda lövök egyet, elrugaszkodok, tehát én elhiszem, hogy létezik ez a, hogy fogalmazzak, ez a harcászat szépsége, meg biztos van, aki beteg módon tudja ezt használni, de egyszerűen nekem nem is volt a fejemben, hogy azt használjam. Mert egyszerűen annyian jöttek meg úgy, hogy azt használtam, amit biztosan tudok, hogy működik. Tehát ilyen sok ember ellen azt használni számomra lehetetlen kategória volt. Lehet, hogy később nem lesz az, de jelenleg nekem az egy haszontalan dolog volt. Viszont a közelharci meg rohadt jó volt. Hát milyeneket rávágtam, miközben jött, mekkorát borultak le a dögökről. Azt imádtam. Jött szépen, puff, kapott egyet a lábára, azt már borult is lefele. Az gyönyörű volt. Azt imádtam. Ez kurva jó volt. Na, srácok! Szedjük össze gondolatainkat, mert végre megérkeztünk a nyugatra. Innen indul igazán csak a játék. Itt van nekünk egy ismeretlen tűzitűz. Aloy, what do you need? Van papírod és tollad? I need to be going. Of course. Good luck out there. Diktálnám. Ezt a tábort csak meg kéne itt nézni. Meg fejleszteni is kéne cuccokat, meg mindent is kéne. Ó. Van két valami. Egy valami. Get this from my stash when I need it. Ott is van valami. Good spot to test the shield wing. While I climb down, and I can glide. Ja, ez csak izé.
Mentés? Nem tudom, Tipcsi, majd kiderítjük. Na, viszont. Így van. Nyilván az első célpontunk megvan. Tehát ezek szerint a második részben is úgy lesz, hogy föl kell mászni szépen a... Hát telneknak hívták az első részben, hogy a hosszú nyakú magyarosítva a dolog. De előbb befejezünk itt egy-két dolgot még. Még hozzá azt, hogy visszamegyünk ide, mert ezt a két kérdőjelet megkeressük. Most már azért jobban fogunk tudni közlekedni a cuccnak köszönhetően, illetve fejlődünk. Jó pár dolgot. Tetoválókat. Kereskedők arcfestést árulnak szerény összegekért. De hát Aloynak nem cseszik össze a pofiát, ne vicceljünk már. Egyszer nézzük meg a munkapadunkon mi újság. Fegyverfejlesztés. Na. Sokkoló drótvető. Ez pont a legfontosabb. A harcos íjat viszont tudjuk. Majdnem 3-as szintre. Ó, na ez jöhet. Ez az. Ruhafejlesztés nincs, csapdakészítés, főzetkészítés, erszény fejlesztésünk van. Méghozzá a tegez, nagyon jó. Igen, és ez a baj, látjátok, hogy mindegyikhez kell ezeket a rohadt dögöket gyilkolászni, úgyhogy bármerre megyünk, megállás nélkül írtani kell a kis állatkákat. Hát fonodrót. Hát fejlesszük föl. És lehet, hogy használjuk majd. Nem kér kenyeret a dolog. Így. Így. A különleges felszereléshez lehet, hogy beletartozik a cuccunk is. Nem, nem, és az készen van. Jó, ez ennyi. I tell you, I'm not getting paid enough for this. First bristlebacks, now Tanakh's attacking Barren Light. Should have never messed with a Tanakh in the first place. Best get all the supplies you need, my friend. These parts just got a whole lot more dangerous. Oké, főnök, esküszöm, mindent beszerzünk. Méghozzá... Ott a harcosi. Ott a sima harcosi. Ezt meg kell vennünk. Ez kell. Ez kell. És viszont meg kell nézni, mert lehet ezt már tudjuk is fejleszteni. Aha, ez az, ami kell. Ezt jelölte meg arra az ugró támadásra. Tudjuk is fejleszteni. Nagyon jó. Fonodrót. Baszki, elhasználtuk a másikra. Ott is volt fonodrótunk. Elhasználtuk. A fene egye meg. Na nem baj. Viszont így ezt fogjuk használni, nem a sokkolósat. Harcosi. Ezt berakjuk ide. (14-24) Az a vicces, hogy egyébként az átszakítása annyira nem rossz. És viccet félretéve a sima íjunkhoz képest, mivel
Ennek a harcosinak az a lényege, hogy nem kell teljesen felajzani, akkor is maximálisan kilövi a 14-es sebzést, vagy a 24-est, ugye. Szemben a másik íjunkkal, amit rendesen föl kell ajzani ahhoz, hogy kiadja a maximális damage-t. Úgyhogy ez annyira nem elvetendő dolog, hogy csak 14-et sebez, mert ezt meg valószínűleg tudjuk úgy lőni, hogy piu, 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 tehát ezt így tudjuk szórni neki. Úgyhogy megnézzük. Tekercsek, kész szövések. Semmi cuccunk? Aha, de itt van. Vekker. Ősi fémszem. Eladni kívánt értéktárgyak. Hogy ne adnám el? 2 kérünk. Koponya, eladjuk. 2 óra. Harangjáték. Bronzrún. Fogas kérdés. Gyűrűk. Van 486-om, ismételtem. Robbanó csapda. Pont annyit használtuk. A füst az mi maradhat? Nem lehet a faszinál... Ja, hülye vagyok. A kajálósnál lehet venni potit. Ja, be kell menni az épületbe, és hátul van a potiárus. Fönt. Ebből veszünk 2, 3, 4. Köszi! Mehetünk is. Kellett volna játszanunk azt a játékot, srácok. Csak megint nem lesz időnk rá. Azt is mindig úgy készülök, hogy jövök, és akkor játszunk ilyen játékot, amit ugye megtanultunk, csak mindig elmarad. Most akarom annyira húzni az időt vele. Legközelebb azzal kéne kezdeni. Így bemelegítésképpen. Ez tök jó lenne. Na. Akkor, srácok. Ide megyünk. Jöttek fejlesztéseink. Ó, igen. Van, elfelejtettük. Milyen sokat használtam, nem a izét, srácok? A csapásmérő, vető, bátorság hullámomat. Olyan sokszor eszembe jutott beaktiválni. Látjátok, itt írja, ez harcos íj kell. 3 nyilat lő ki. Ez is jó. Ez is jó cucc. Ez ennek a fejlesztése. Ez is az. Jó lesz az a kis nyíl egyébként. Abban bízok.
Olyat kéne, amihez nem kell sok heves támadás, passzív erősítés, az viszont jól jön. Azt kirakjuk. Az legyen brutális, ez már 2 kell, az nem jó. Csapda senkit nem érdekel. Itt tudunk-e rakni valamire, ami 1-es. Esetleg. Micsoda? Ja, nehéz fegyver. Nem. Hát, poti. Poti vagy a kémkedő. Lopakodó távolsági, anyám kínja, meg a lebontó. Legyen erősebb lopakodó anyám kínja. Így. Rögtön. Adod ide. Azaz. Csak is azt telt. Na és akkor nézzük ezt a fegyvert. Harcosi. Aha, és ott van, látjátok? Na ez most írja, ez kellett hozzá. Ott van, azt mondja, közelharci detonátor van kirakva, mint extra fejlesztés, és látjátok, 3 van összesen, amit ki lehet rakni. Tehát jelzi a fegyver, hogy milyen fejlesztéseket lehet ott a fán kirakni hozzá. Az a 3-as gyorslövés lett volna valószínűleg a második vagy az első, de nekünk a közelharci detonátor megvan, és ez van beaktiválva. Ami azt jelenti, hogy most mindegyik lövése használja majd ezt a képességet, és fel van töltve a bátorság hullámunk, azt meg ott a jobb oldalt lent látjátok, hogy hát figyelmeztet a játék, hogy ne felejtsem el, úgyis elfelejtem. Úgyhogy ez a kis hülye harcosi fegyver egyébként nem lebecsülendő, mert ez elég kis, oda nézzetek, hát mint egy ilyen mini hárfa. Piu, piu, piu. De jónak tűnik, hát figyelj, ha ki be tudom robbantani az enemit vele, ez best. Akkor valószínűleg igen, de ugye nekem ez az alapsebzéshez kell. Hát ez nekem azért fontos. Megint ezek a rohadt hörcsögök. Miért nem tudok fütyülni? Hoppá, nem vettünk hátizsákot. Az baj. Hátas hívás. Mióta tudok én hátast hívni? Van itt valami fölvehető holmi? Ott az mi? Nap... Mit nyalsz? Napnyaló politika. Az a magyar kormánynál is van ilyen napnyalás? Ez egy napirendi pont? Zsírfoltos tekercs tele septében összefirkált írásjelekkel. Ezek a napnyalók és a Mit csinálsz? Fú, várjatok, ez már késő van. Ezek a napnyalók és a ragyaverte diplomáciájuk. Ne kerülgessük a forró kohót. Ja, napnyalók, ja, a kardzsák. Oké, leesett. Ez csak egy szép szó a kardzsáknál arra, hogy ne lépjünk a tanakok tyúk szemére. Jól is teszik, ha nem lépnek, minden okuk megvan rá, hogy féljenek azoktól a vadállatoktól. De én nem vagyok kárdzsa. Nem próbáltam újra és újra meghódítani a nyugatot, csak mert kedvem volt hozzá. Nincs szükségem ezekre a követségekre, egy újabb udvarias kifejezés a fehér zászló lengetésére, és arra, hogy kérlek, ne öljetek meg. És most én is a falnak ezen az oldalán ragadtam, mert a kardzsák nem tudják a kardjukat a hüvelyben tartani. Igen, persze, a dolgok megváltoztak. Avad napkirály hisz a békés párbeszédben, hurrá! De az egyszerű kincsvadászok, kereskedők és mesteremberek, mint én, csak ülnek a hátsójukon, meg a papok és a marsalok befejezik a kis uzsonnájukat, vagy bármit is csinálnak odakint. Nem is beszélve a testvéreinkről a fal túloldalán. Hogyan fognak segítséget és ellátmányt kapni, ha a kapu szorosan zárva van? Meddig kell még itt hűsölnünk? Hallottam, hogy várnak néhány
nagypapra, nappapra, bocsánat, de nem azok a félkegyelmek voltak eleve a probléma gyökerei? Ők hergelték fel az őrült napkirályt, hogy egyáltalán elkezdje a nyugat hódítását. Ennek az írásnak meg kellett volna nyugtatnia, de csak felment bennem a fújtató. Minél tovább marad zárva a kapu, annál több szilánkot veszítek. Elegem van, átmegyek kopárfénybe. Valakin ki kell engedni a gőzt, az biztos, hogy jót tesz. Hát ez egy nem elégedett választópolgár, úgy érzem. Azt mondták, hogy most már csendben tudok mozogni. Olyan vagyok, mint... A nyári szellő az éjszakában. Bocsánat, csak figyeltem, hogy észrevesznek-e. Hello. Egy láda. Még mindig a mászás ennek a játéknak a legdurvább része. Annyira brutálisan csinálták meg az animációkat. Kíváncsi vagyok, hogy ki volt a... Tényleg ennek után is fogok nézni. Mindig dicsérem, hogy mennyire brutálisan jó animáció van a falmászásnak, hogy ki volt az alapja, ki adta a mászást. Milyen hegymászó emberke. Hegymászó, falmászó. Bár lehet, hogy hegyet is mászik. Kötéllétre. Kötéllétre. Kicsit mohás a talaj. Hátas hívása. Ember, fönn vagyok 6000 méteren egy lerombolt helyen. Mi a francnak? Mi? Repülőt is lehet hívni? Lezárt útvonal. Úgy lezárt útvonal. Asszus! Itt is van valami jó cucc, csak le van zárva. A francba. De várjatok itt. Ide azért valahogy föl kéne másznunk. Azt csak le lehet engedni. Oké, megoldjuk. Mindent is megoldunk. Aha, arra. Felfele kéne inkább, Éloj. Honnan jöttünk? Az nem megfoghatónak tűnik. Mekkorát fogok én esni? Azt mondtam! Legalább ezt leengedjük. Ó, hogy itt?